Már csak 1% hiányzik. Ajánl fel adód 1%-át az OncoVR mögött álló Technológiával az egészségért közhasznú alapítványnak. Az OncoVR Talks mai adásában dr. Szabó Orsolya, Zsolya Communication alapítója, online kommunikációs és üzleti tanácsadó. Szia, Orsi! Szia, Sanyi! Hogy lesz valaki online kommunikációs tanácsadó? Mi a te életutad? Hát, hogy lesz valaki, azt nem tudom, én tényleg csak a saját történetemet tudom elmesélni. Egyébként ez érdekes vagy vicces fordulat, én eredetileg jogász vagyok, és aztán éppen most 10 éve, hogy elhagytam a jogi pályát, idefele a kocsiba jövet, anekdotáztunk erről, egy volt egyetemista évfolyamtársam, hogy úristen, már 10 éve. 10 éve elmentem egy évre utazgatni, és amikor realizáltam, hogy jogászként nem fogok tudni bárhonnan, vagy bármennyit világot látni, és jönni-menni, akkor megfogalmazódott bennem az, hogy én szeretnék ennél egy szabadabb életmódot, és végül is így kanyarodtam először az üzleti tanácsadás felé, majd pedig így a szövegírás szenvedélyből alakult ki a különböző social media felületeknek a mélyebb megismerése, és így kötöttem ki az online kommunikáció világában. Hát ez egy nagyon hosszú és gondolom rögös út volt. A mai témánk is egy kicsit rögös lesz, hiszen arról fogunk beszélni, hogy a reklámok milyen hatással vannak a gyerekekre, és kicsit így akár szülői szemszögből, akár más szemszögekből vizsgáljuk azt, hogy milyen világban is élünk. Az első részében az adásnak egy pár gyors kérdéssel indulnánk, amire kérlek csak pár választ, vagy pár mondatos választ adjál, mert a későbbiekben ezeket fogjuk kibontani. Okay. Az első kérdés nem lenne más, mint hogy ha te most lennél gyermek, akkor a TikTokot vagy a televíziót választanád? Ez nagyon jó kérdés. Televíziót, de ha most lennék gyermek, akkor valószínűleg egyébként nem a televíziót. Nagyon nehéz más fejjel gondolkodni erről. Hogyha most lennél gyermek, és közösségi média életet, vagy közösségi médián töltöd az életedet, és bármi olyan dolog ér, ami esetleg negatív hatással van a te mindennapjaidra. Az oktatást, vagy a szülődet hibáztatnád, hogy ők nem tanították meg neked azt, hogy milyen is ez a közösségi média? Valószínűleg első körben a szüleimet. Mit gondolsz, hogy a jövőben a média és a reklámipar nagyobb pozitív hatással lehet a gyermekekre, vagy ez már egy olyan lavina, ami elindult, és nem lehet megállítani? Ugye nagyon erős érdekek ütköznek, úgyhogy hasonlítanám mondjuk a környezetvédelemhez, hogy lesznek olyan szülők, pedagógusok, akik megpróbálják majd ezt forradalmasítani, de ez ugye az anyagi érdekekkel ütközni fog, úgyhogy melyikük kerül ki ebből győztesen, azt még nem tudom. Kik lehetnek a legveszélyesebbek, a legnagyobb cégek, akik esetleg kárt tudnak okozni a gyermekeknek, vagy rossz hatással lehetnek? Igazából szerintem bármelyik cég, aki nem etikusan, vagy valóban a gyermek érdekeit nézve reklámol, az veszélyes lehet a gyerekekre nézve. Szerinted van különbség, hogy most ez egy ilyen lineáris televízión vetített reklám, vagy közösségi médián látjuk őket? Van. És az utolsó kérdés, hogy mit gondolsz, hogy kik a legveszélyeztetettebb gyermekek, milyen életkorban kell gondolkoznunk, hogyha ki kell választanunk egy életkorosztályt? Szerintem nem a korosztálytól függ, hanem az edukáltságtól, hogy kik a legveszélyeztetettebbek ebből a kérdésben. Szuper, akkor kicsit ki is bontanánk ezeket a kérdéseket. Jó. Itt nagyon sok akár negatív, és bízunk benne, hogy az adás vége felé pozitív oldalt is be tudunk majd hozni ebbe a beszélgetésbe. Vannak a gyermekek, és rengeteg reklám éri őket, akár a közösségi platformokon, akár a nagyobb videómegosztókon, akár a televízióban, hogyha kisebbekről, nagyobbakról beszélünk.
Mit látsz most, hogy mik a trendek? Hogy vannak olyan cégek, akik kifejezetten a gyerekeket célozzák meg, és akár az ő pszichológiai változásaikat, vagy akár a pszichológiai veszélyeztetettségüket használják ki arra, hogy értékesítsenek? Abszolút. Ugye azt nagyon látjuk, hogy elindult egy ilyen trend, ami most már kifejezetten a gyerekeket, kiskamaszokat, nagyobb kamaszokat célozzák be, és pont azért, mert hogy ha a gyerek meglát valamit, és megkíván valamit, és azt utána kommunikálja a szülő felé, akkor iszonyatosan nehéz szülőként erre nemet mondani. Úgyhogy erre most már konkrét iparágak épülnek, hogy olyan marketing tevékenységet folytassanak, ami a gyerekeket célozza be, de nyilvánvalóan a szülők pénztárcáját veszélyezteti, és ahogy látjuk is, ez nagyon-nagyon nagy sikerrel megy. És bármilyen cég szerinted foglalkozik azzal, hogy kifejezetten a gyermekekre szabjanak tartalmakat? Értem itt ez alatt mondjuk a közösségi médiában megjelenő reklámokat, vagy vannak olyan cégek, akik mondjuk sokkal jobban a gyerekekre gyártanak, vannak, akik kevésbé a gyerekekre gyártanak? Ugye ez attól függ, hogy az adott cégnek ki az elsődleges célközönsége. Ugye általában a gyerekeknek szóló marketingnél ketté válik az, hogy a gyerekekben teremtjük meg annak az érzetét, hogy vágyunk valamire, akarunk valamit, kívánjuk azt a dolgot, viszont a végső döntéshozó az majd a szülő lesz, hisz ő rendelkezik általában keresettel. Nyilván vannak olyan kivételes helyzetek, amikor nem tudom, zseppénzből megveszi a gyerek, azért azt is megbeszéli a szülővel. Tehát itt két irányba is kell egy kicsit kommunikálni, és én azt gondolom, hogy azok a felelősebb cégek, akik figyelnek arra, hogy értékteremtő legyen az online jelenlétük, az a szolgáltatás vagy termék, amit kínálnak, ott a szülőket is szeretnék megszólítani, az, ami direktbe a gyereknek szól, és benne keltik ezt az erős vágyat, az nem foglalkozik a szülőnek úgymond a befolyásolásával, mert hogy ott annyira erős vágy keletkezik a gyerek oldaláról, hogy a gyerek úgyis átpasszírozza a szülőn. Az én gyerekkoromra gondolok, akkor ami ebben a témában kiemelendő, az egyértelműen az, hogy a televízió reklámokban rengeteg játékot, mesét próbáltak eladni, és én is ugyanígy működtem, ahogy említetted, hogy egyből ugye a szüleimhez rohantam, hogy ez nekem kell, legyen az bármilyen kacat. Mit látsz, hogy ebben is van technológiai fejlődés? Hogy vannak új módszerek, amivel próbálják megcélozni ezeket a gyermekeket, vagy ugyanez a módszer működik még mindig, csak mondjuk a TikTokon vagy a Facebookon? Mi nem teljesen egy időben voltunk gyerekek, én később, mint de amikor én voltam gyerek, akkor kezdtek el bejönni például a számítógépes játékok. De az még nem az internet világa volt, ergo, ha te betetted nem tudom, floppin az Aladint, akkor te játszhattál azzal bármennyit, nem ugrottak fel reklámok, nem volt semmilyen zavaró tényező, nem volt még smartphone a kezünkben, ergo behatárolható volt az az időtér, amit a gyerek mondjuk az online világban tudott tölteni, vagy ezekkel a virtuális játékokkal tudott tölteni, nem érték ilyen külső behatások. Amit ő láthatott, az mondjuk a televízió volt, vagy hallgathatta a rádiót, ott szembesült ezekkel a reklámokkal, ez viszont a szülő által egy könnyedebben menedzselhető, kontrollálható helyzet volt. Tehát ha én nem akartam, hogy a gyerekem este 8 után tévét nézzen, akkor nyilván kikapcsoltam azt, és akkor nem érte a gyereket mondjuk olyan bármilyen behatás. Én nem nézhettem, nem is tudom, mi volt talán a Twin Peaks, vagy nem tudom mit, nem X-aktákat nem engedte anyukám mondjuk, hogy nézzem kicsikén, mert hogy az félelmetes. Nyilván azokat a reklámokat se néztem, amik meg szombat délelőtt vagy vasárnap még a Walt Disneynek volt ez a műsora, ott reklám lement, ennyit láttam én. És akkor persze, ha valami megtetszett, akkor általában ezt együtt láttuk, mondjuk családi szinten, akkor erről tudtunk hozni közösen egy döntést. Ezzel szemben mondjuk az én kisfiam jelenleg már, ugye tablettel rendelkezik, telefonja még nincsen, de néha ugye a miénken is játszik. Ezekben a játékokban már, főleg ha ezek ingyenes játékok, tele vannak reklámok, tehát fél perc alatt mondjuk egy 5 féle reklámot lát,
amire nekem nem nagyon van ráhatásom szülőként, hogy milyen reklám ugrik fel neki, akár egy másik játékot reklámoznak, akár valami terméket vagy szolgáltatást, és ugye nagyon sok program vagy játék az úgy van már kialakítva, hogy össze van kötve mondjuk a szülő bankkártyájával, és meg tudsz venni benne különböző funkciókat, segédleteket, plusz életet, akármi. Elindul egy ilyen lavina, hogy igazából tényleg az Isten pénze nem elég rá, hogy a szülő megvegye az új pajzsot, az új életet, a következő szintet, az akármit, közben ömlenek a reklámok, nekem ahhoz ott kéne folyamatosan a gyerek mellett ülnöm, hogy ezeket át tudjuk beszélni, vagy lássam, hogy mit lát, vagy kiixelgessem a nem tudom, YouTube-on felugró reklámokat. Ez a mai életvitelünk már ezzel nem összeegyeztethető, tehát sajnos van egy pont, ahol nincsen kontrollom, vagy ráhatásom arra, hogy a gyerek mit lát, és őt miként befolyásolják. Ez tök érdekes, mert én amikor készültem erre az adásra, akkor leginkább azokra gondoltam, hogy amikor nézünk egy YouTube videót, és felugrik valamilyen reklám, ami azt generálja bennem, hogy én vegyem meg ezt a terméket. De hogy mennyire igaz, amit mondasz, hogy a különböző kisebb-nagyobb játékokban, amikor a mobiltelefonokra gyerekek 10 000-i, 100 000-i játszanak velük, hogy az abban elhelyezett hirdetések, de még nem is azt, hanem amit említettél, hogy a különböző ilyen mikrotranszakciók. Abszolút minden arra generálja a gyermeket, hogy valamilyen módon meggyőzze a szülőt, hogy még egy pajzsot, még egy életet, vagy akár a nagyobb játékoknál, tekintve itt a Fortnite-ot, a különböző úgynevezett skineket, vagy ezeket a ruhákat, amiket hordanak ezek a játékosok, ezek mind-mind arra vannak kihegyezve, hogy pénzt generáljon a cég számára, és ugye ennek van valahol egy közösségi hatása is, mert amikor bemegy a gyermek az iskolába, és elmondja, hogy neki milyen, nem tudom, skinje van, vagy milyen játékot tudott megvenni a szülei által, az egy közös beszélgetés. És ez egy státuszszimbólum. Tehát, hogy ez nagyon durva, hogy mennyire pozícionálja már a gyerekeket. Tehát amíg régen persze fel tudtunk azzal vágni, hogy nekünk van otthon gazdálkodj okosan, nekünk meg már activity-nk is, vagy van kompjúterünk, és játszhatunk Aladinnal. Tehát, hogy ez volt egy társasági esemény, azért ennyire nem kasztosított minket. Viszont az teljesen, az én gyerekem, ő még csak, az én kisfiam 7,5 éves, tehát ő mondjuk játszik farmos játékkal, vagy nem tudom, színezővel a tableten, neki még ezek a közösségi játékok, ahol ugye online egymással lövöldöztök, versenyeztek, akármi, ez még nem jött be az életébe, de a barátnőm kisfia, ő 12 éves, és neki már abszolút ez a mindennapjainak a része, és igen, ez valahol egy státuszszimbólum is, hogy te hanyadik pályán jársz, hogy neked milyen, nem tudom, kiegészítőid vannak, ez a úgymond a társasági esemény, hogy egymástól szeparáltan, de mégis együtt játszanak, és ezek azok, ahol nem ülsz be a szobájába, és hallgatod, nem tudom, 6 órán át, ahogy lövöldözik, hogy lásd, hogy milyen reklámok ugranak fel. Tehát nagyon minimális az a helyzet is, ahol ezt te már kontrollálni tudod. Azt látjuk az évek során, hogy a technológiai belépési küszöb, talán lehet így fogalmazni, egyre-egyre alacsonyabb életkorra kerül le, és már akár ilyen 2-3 évesen is technológia felhasználók lesznek a gyerkőcök. Persze ez ilyen korban különböző ilyen egyszerűbb applikációkban, játékokban, vagy videók nézésében nyilvánul meg, de hogy sokszor látjuk azt, hogy már 4 évesen már gyakorlatilag ő maga tudja kezelni az elektronikus eszközt, és akár megnyitja a videót, fogyasztja a tartalmakat. Hogy ez a korosztály a legveszélyesebb a reklámokra, vagy akár nézhetjük a serdülőket is, akiknél éppen egy identitáskeresés zajlik, egy lázadás zajlik a világ a szülők ellen, bárki óriási hatással lehet ezekre a gyermekekre. Ha mérleget akarunk állítani, van egyáltalán mérleg, vagy mindenki veszélyeztetett ebben a helyzetben, vagy van esetleg valaki, aki kifejezetten érzékeny? Szerintem a kicsikre nem a reklámok a legveszélyesebbek, lehet, hogy nem is nagyon tudják ezt még így hova tenni, hogy ez most egy reklám, ez nem könnyű rájuk. Alapvetően szerintem ezeknek az eszközöknek a használata jelent veszélyt, ugye az idegrendszerérés és egyéb szempontból. Náluk ez a problémás. Az a nagycsoportos vagy kisiskolás korosztály, mint amilyen az én kisfiam is, náluk már az a veszély,
nagyon nehezen tesz különbséget a valós és a teljesen fiktív dolgok között, tehát nála például a fake videóknál is nagyon sokat kell őt győzködni arról és magyarázni, hogy ez nem igaz, amit látunk. Ebben én már látok egy veszélyforrást, és nyilván ugye bekapcsolja azt a vágyat, hogy valamit szeretnék, mert láttam. Szerintem egész addig jelentenek ezek a reklámok veszélyt, mert nekem mutogathatnak ugye bármilyen reklámot, ki tud bennem is alakulni egy vágy vagy egy igény, de ha van egy megfelelő, stabil értékrended, akkor ki tudod szűrni azt, hogy mi van rád hatása és mi nem. Tehát nekem mutogathatnak bármennyi szuper viszki reklámot, ha én nem iszom, vagy nem szeretem a töményet, akkor attól még, hogy látok 5 millió ilyen reklámot, nem fogok inni. Viszont nyilván egy önmagát kereső identitásválságban lévő, vagy még kiforróban lévő személyiségnél ez azért befolyásolhatja, de én sokkal inkább gondolom azt, hogy a kamaszoknál szerintem a társaság az, ami a valahová való tartozás érzése, az, ami a legerősebb ilyen hajtóerő, tehát ott sem feltétlenül ezek a reklámok. Ha látom az iskolatársam, hogy van egy olyan Jordan cipő, és ő menő ettől, akkor nekem is kell. Ha nem, vagy ha azt látom a TikTok influencerektől, hogy akkor vagy valaki, ha Dubájban töltöd a 13. szülinapodat, akkor nekem Dubájban kell töltenem a 13. szülinapomat, és ez mindaddig lehet veszély, amíg meg nem szilárdul az ő kis értékrendje, és nem tud különbséget tenni a között, hogy mi az, ami neki igazán számít, és mi az, ami őt kevésbé tudja befolyásolni. Én sokszor érzem én is magamon, hogy én felnőttként is veszélyeztetve vagyok, és hogy én sajnos ilyen impulzív vásárló vagyok, úgyhogy bármikor képes vagyok bármilyen ilyen reklámnak eleget tenni, és hogy nagyon nehéz ellenállni, főleg, hogyha jól van csomagolva. Talán ezt az influencer témakört még nem érintettük, hogy persze beszéltünk itt a pszichológiai módszertanokról, a felugró videókról, képekről, akár mobiljátékokról, de hogy ugye a mai generációknál, legyen ez Z vagy alfa, abszolút az influencerek, akik gyakorlatilag, ahogy a nevük is mondja, hogy véleményvezérként meghatározzák a gyermekek akár gondolkodását, identitását, akár vásárlási szokásait. És a cégeknél is azt látom, hogy egyre inkább már csak az influencerekre hagyatkoznak, és őn keresztül jutnak el ezekhez a gyerekekhez. Ez, én azt gondolom, hogy tartogat veszélyeket. Szerintem ez tartogatja a legnagyobb veszélyt. Ugye az emberek emberekhez kapcsolódnak. Tehát ha felugrik önmagában egy menő, nem tudom én, sportmeznek a reklámja, egy cipőnek egy reklámja, egy új számítógépes játék reklámja, az vált ki belőlünk érzelmeket, lehet, hogy szeretnénk, én is, ha látok, nem tudom, egy szép táskareklámot, megnézem, és ugye elgondolkodom rajta, hogy fú, ez milyen jól néz neki, de ez még egy könnyebben lekeverhető vágy. Viszont abban a pillanatban, ha valaki olyan szemét látunk, aki számunkra példaképértékű, egy olyan közösséghez, vagy egy olyan életszínvonalhoz tartozik, amit mi sugallni szeretnénk, azokat a jelenvonásokat testesíti meg, amit mi magunkról tükrözni szeretnénk, legfőképp ugye a kamaszoknál, ahol nagyon szeretnénk magunkról valamilyen képet kialakítani, és még igazából nem is tudjuk, hogy pontosan milyen ez, ott nagyon el tud vinni szerintem az influencer marketing is. Ezért kezdték el a nagy brandek is ugye egyre aktívabban használni őket, hiszen általuk vagy rajtuk keresztül sokkal jobban tudják megszólítani a gyerekeket is, és a potenciális vásárlóikat elérni. A probléma ezzel szerintem az, hogy ma mindenki influencer, akinek van x ezer követője Instán, TikTokon, akárhol, miközben ezek többsége, nem megbántva bárkit is, de nagyon messze van az értékadó véleményvezérkedéstől. Ergo nincs mögötte semmi olyan, akár teljesítmény, elért eredmény, vagy bármi, ami miatt fel tudnánk rá nézni, és azt mondanánk, hogy fú, igen, amit ő képvisel, azt én is szeretném majd elérni. Az én gyerekkoromban, akik a mai szóval lennének influencerek vagy celebek, ők olimpikonok voltak, világhírű sportolók, színészek, akik nem tudom én, Oscar-díjas színészek lettek, énekesek, akiknek rengeteg szuper albumuk jött ki. De volt mögötte egy nagyon komoly munka, fegyelem,
szorgalom és teljesítmény, aminek láttuk az eredményét, és ez egy vágyott eredmény volt. És nyilván, hogyha én azt láttam, hogy Michael Jordan felveszi ezt a cipőt, akkor én is szerettem volna ezt az életérzést magamnak, sokan elmentek a kosarazni amiatt, mert Michael Jordan tök menő, és így tovább. Ma, hogy Kitty alsóvonás 23 a TikTokon rendelkezik 40 000 követővel, ami azt se tudjuk, hogy ez botok által összeszedett követői bázis vagy valós személyeke, és abszolút olyan magatartást tanúsít, ami szülőként számomra mondjuk sokkoló, de a gyerek szerint az a menő, hogy buliból ki buliba be, különböző szerek fogyasztása, csak a külsőségek számítanak, stb. Miközben egy szó sem esik arról, hogy ő végezne érdemi munkát, hol tanul, kiáll-e valami fontos ügy mellett, nem tudom, családcentrikus-e, és így tovább. Semmi olyan érték nem jelenik meg, ami nekünk ugye mondjuk szülőként fontos lehet, vagy már ebben az életkorban azt gondoljuk, hogy ez lesz végső soron majd a gyerekünknek is fontos, csak most még nem ebben van. És számomra inkább ez jelenti a nagyon nagy veszélyt, hogyha mindenhonnan az ömlik, hogy teljesítmény nélkül is te borzasztó drága órába járhatsz, neked Porséd lesz, és egyébként meg a legmenőbb helyeken nyaralhatsz, és ez csak annyi, hogy legyen sok ezer követőd, akkor azt fogja hinni a fiatalabb korosztály, hogy ez az elérendő cél, ettől vagy valaki ide kell tartozni. Szerintem ennek van igazán veszélye. Egészen elképesztő, hogy akár 18 év alatti influencerek is mekkora mennyiségű követőt tudnak összeszedni, és ezáltal milyen kötődés és milyen hatás alakul ki a gyermekekre. Van-e esetleg, amit láttál az elmúlt időszakban, vagy ami így megragadta a figyelmedet, ami egy ilyen negatív példa volt? Lehet ez akár reklám, lehet akár influencer együttműködés, ami azt gondolod, hogy így káros volt a gyerekekre nézve. Nem kell nevet, céget, semmit sem mondani, csak hogy ami szerinted úgy már elgondolkodtató, hogy itt azért bajt is okozhatnak ezzel a kampánnyal. Megdöbbentő lesz, amit mondok, de én nagy rajongója vagyok egyébként a trash műsoroknak. Tudom, ez ahol én kikapcsolódom, és nyilván a különböző reality show-ok ugye termelik ki az újabb és újabb celebeket, influencereket, és azért nagyon sokszor látjuk, hogy azok, akik kikerülnek egy ilyen több hónapig tartó mondjuk valóságsóból, utána mennyire nem tudnak az életben elhelyezkedni, nem találják magukat újra, óriásira dúzzad a követőbázisuk, miközben csúsznak bele egyik függőségből a másikba, és mondjuk párkapcsolaton belüli erőszakot live-ban közvetítenek, láthatóan teljesen módosult tudatállapotban kommunikálnak élőben, a mentő viszi el őket, és így tovább. Ezek azok a dolgok, amik abból a szempontból egyébként hasznosak is lehetnének, az én gyerekkoromban mindaz, ami a 4 fal között történt, az ott is maradt. Ezért nagyon nehéz volt védelmet nyújtani olyanoknak, akik bármilyen abuzálással voltak érintettek. Nehéz volt ezt a gyerekeknek elmagyarázni, nem volt az iskolának vagy más családtagnak, barátnak ráhatása ezeknek a gyerekeknek az életére, nem lehetett alájuk ilyen védőhálót nagyon rakni. Most gondolhatnánk azt, hogy mennyire szuper, hogyha mondjuk valaki live-ol arról, hogy őt bántalmazzák, akkor ebből el tud indulni mondjuk egy olyan közösségi összefogás, kezdeményezés, vagy bármi, ahol edukálhatunk is erről, hogy nézd, ez egy párkapcsolati erőszak, nézd, ez történik, hogyha nem tudod kontrollálni, hogy miket fogyasztasz, és így tovább. De valójában azon túl, hogy kommenteket generál, semmi nem történik, és nem éri el azt a fontos célját az egész dolog, ami egyébként egy jó dolog is lehetne. És ugyanígy most a televízióban volt nemrégiben egy olyan műsor, szintén egyfajta párkapcsolati erőszakot láthattunk, egy nagyon komoly verbális erőszakot, nagyon komoly alázással és nagyon csúnya megnyilvánulásokkal. Ebben a műsorban egyébként szakértők is részt vettek, pszichológusok, és iszonyat jóra ki lehetett volna ezt futtatni akkor,
hogyha kap egy edukatív fennhangot az egész műsor, és azt mondjuk, hogy igen, nézzétek, na ez egy tipikus példája, nem csak az a bántalmazása odasóznak egyet, hanem ha valaki minden nap elmondja neked, és ferdíti a te valóságodat, és meghazudtol, és így tovább, akkor ez egy tipikus példája annak, hogy mit tehetsz áldozatként ez ellen, mit tehetsz barátként, hogy segítsél, mit tehetsz családtagként, hogy kimensd a rokonodat egy ilyen helyzetből. Akkor ez lehetne egy jó dolog is, de nem ez történik, és sajnos, mivel a TikTokot végtelenségig lehet pörgetni, on demand nézzük a sorozatokat, a YouTube-on tényleg napi 36 órát el tudsz tölteni anélkül, hogy lekapcsolná azt bárki. Ezeknél a másik oldal nem jelenik meg, hogy megkapja hozzá azt az edukálást, hogy igen, ez egy fake videó, ne vedd komolyan, igen, ez egy bántalmazás, ezzel ellen ezt teheted, igen, ez egy, nem tudom én, drogozik ez a lány, ezt kell csinálni vele szembe. Szóval vannak sajnos a mai napig is kirívóan rossz példák, és a legszomorúbb az benne, hogy az eszköz a mi rendelkezésünkre is áll, hogy ugyanazt a csatornát edukálásra is használjuk, és ez nem történik meg. Nem lehet, hogy az a baj, és azért van ilyen nagyon negatív aspektusa ezeknek a reklámoknak, vagy akár az influencereknek, mert az embereknél már annyira magasan van az inger küszöb, hogy ezekkel az ilyen bulvárhírekkel, vagy ezekkel az ilyen gyakorlatilag erőszakkal lehet már átütni azt a falat, amit az emberek maguk köré vontak, és ezáltal bejutni az ő tudatukba, és akármire használni őket. De abszolút, tehát ahogy megszoktuk a nyomtatott sajtóba, vagy az online cikkeknél, hogy és nem hiszed el, mi történt, vagy olyan mondott, ami még a szerkesztőket is kiakasztotta, és akkor vannak ezek a clickbait cikkek, és mindenképp rákattintasz, és akkor semmi nem történt valójában. Ott is kell ez. Nyilván a közösségi média térben is szükség van arra, hogy minél jobban feltornásszuk már ezt a tényleg hatásvadász üzemmódot azért, hogy elérjük az ingérküszöbüket. Na de meddig megy ez el? Tehát, hogy azért itt ennek nagyon sok veszélye van, hogy a végén egy ilyen abszolút katasztrófa turisták leszünk, akik majd élő közvetítésbe végignézzük, hogy nem, tehát ha már szülést élőben közvetítenek, akkor legközelebb végignézzük, hogy egy ember haldoklik, mert az éri el az inger küszöbünket, tehát hogy valahol kell ennek akkor mesterségesen gátat szabni. Tehát persze vannak a közösségi média platformoknak is ugye különböző cenzúrázásai, szavakat be lehet írni, ki cenzúrázza, ha ő azt, nem tudom én, valamilyen sértő tartalomnak minősíti, de nekünk, mint tartalomgyártóknak, reklámkészítőknek, nagybrendeknek, akik influencerekkel dolgoznak, és véleményvezéreknek, nekünk is ott a felelősségünk, hogy ne csak a lájkokért és a kommentekért menjünk, hanem tényleg valami értéket is teremtsünk. Ha abban gondolunk bele, hogy milyen pozitív hatásai lehetnek a reklámoknak, vagy akár ennek az influencer világnak, akkor lehet egyáltalán erről beszélni? Lehet ennek pozitív hatása? Talán említetted az előbb, hogy bizonyos ilyen nagyobb botrányok mentén, hogyha megfelelően lehetne kommunikálni ezeket a helyzeteket, akkor akár lehetne egy edukációs hatása, de hogy beszélhetünk esetleg arról, hogy az elmúlt években láttál arra példát, hogy ezt valami jó célra használták fel? Igen. Szerintem, hála Istennek, egyre több olyan pozitív példa is van, ahol az influencer célja abszolút az edukálás, legyen itt szó akár környezetvédelemről, gyerekjogról, nőjogról, bármi, nem tudom, szülés közbeni erőszakról, szóval bármi olyasmiről, ami őt megfogja és érinti, állatvédelem és így tovább, gyermekek edukálása, szóval nagyon sok téma van, ami mellett most már úgy látom, hogy vannak influencerek, akik kiállnak, sőt influencer összefogások is vannak, erre is láthattunk példát az elmúlt időszakban, tehát azt a hatalmat, azt az erőt, amit ők tudnak képviselni és tömegekhez elérni, ezt lehet jó dolgokra is használni. Én például benne vagyok most egy kampányban, ami az olvasást népszerűsíti, benne vagyok egy olyanban, ami a harmadik 1%-ot népszerűsíti, tehát hogy ezt, hogy itt vannak olyan csatornák, olyan tényleg kapcsolat
áll már rendelkezésünkről, bárkit meg tudunk szólítani. Én hiszem azt, hogy egyre többen fognak ráébredni arra, és nagy cégként is, hogy az üzleti érdekek mellett, ha bejönnek ezek hívjuk most CSR tevékenységnek, vagy értékteremtő kommunikációnak, hogy ezeknek is épp úgy súlya van, és szerencsére a fiatalabb generációnál már számít ez is, hogy amikor vásárol egy brandtől, a brand kiáll-e már valamilyen fontos ügy mellett. Tehát például azért veszek meg egy cipőt, inkább A cégtől, mint B-től, mert az A cég ültet egy fát minden megvásárolt cipő után. Meg a másik oldalról a munkavállalók is lesznek ezek a gyermekek egyszer, és hogy mi így az OncoVR tevékenységében sokszor működtünk együtt nagyobb vállalatokkal, egyfajta ilyen CSR vagy értékteremtő kampányként, tevékenységként, és hogy nagyon jó volt így a mi részünkről is, meg a vezetők részről is visszahallani azt, hogy a munkavállalók mennyire élvezik azt, hogy a cég kiáll egy ilyen ügy mellett, mint amit akármit csinálunk, de hogy ezt számtalan esetben lehet hallani, akár a fejlesztőkkel, akikkel együtt dolgozunk, szóval, hogy magák a munkavállalók akarják azt, hogy legyen egy ilyen hobbi projekt a cégen belül, menjenek el különböző óvodákba, akár kisebb-nagyobb felújításokra, szóval, hogy ez egy hihetetlen pozitív dologgal is járhat, és lényegében ez is reklám, mert lényegében eljutatják ezeket a tevékenységeket az emberekhez. Persze, hiszen sokkal szívesebben mész, azért a love brandeknél ez erősen megjelenik, hogy azért is love brandek, nem csak a termék, amit legyártanak, legyen az egy építőkocka vagy egy bútor, hanem azért is mész oda, mert olyan értékek vagy megmozdulások mellett állnak ki, ami munkavállalóként is büszkeséggel tölt el engem. És például nálunk is Zsólyában ez így van, ugye mi több civil szervezettel dolgozunk együtt, és hogy ebbe mindannyian szívesen tesszük a tudásunkat, időnket, energiánkat, mert hogy fontos nekünk az, hogy támogassuk ezeket a kezdeményezéseket, és erre senki nem sajnálja az idejét vagy a tudását, hanem tök büszkék vagyunk rá, hogy mi támogathatunk másokat ezzel. Ez egy nagyon menő dolog. Az elmúlt mondataidban volt arról szó, hogy vannak-e határok. Mert mindenképpen kellene határokat szabni. Csak kérdés, hogy ez kiszabja ezeket a határokat. Szóval, hogy ez egy állami határoknak kell lenni, akár egy Európai Uniós határoknak kell lennie, ennek a platformnak kell a határainak lennie, hogy akár mondja meg a Facebook, az Instagram, a TikTok, hogy valamit lehet, valamit nem lehet, vagy bízunk a szülőben, hogy ő meg tudja ezeket a határokat szabni, úgyhogy te is említetted, hogy a kontroll már nagyon kevés esetben van a szülő kezében. Szerintem ez mindannyiunk közös felelőssége. Tehát mivel én szülőként nem lehetek ott mindenhol, ezért abban az időszakban, amíg a gyermekem oktatási intézményben van, addig ez az ő feladatuk és felelősségük is. Annak az oktatásnak a kereteit maga az állam adja. Abban a pillanatban, ahogy a gyerekem leül egy közösségi média platform elé, a platformnak is felelőssége, hogy igenis cenzúrázza azokat a tartalmakat, ne engedjen bármit közzétenni ezeken a felületeken. Feladata és felelőssége mind a jogalkotóknak, mind a jogalkalmazóknak, nem csak hazai szinten, hanem EU-s szinten, vagy akár még szélesebb körű összefogás szintjén. Ugye most nagyon sokat olvashatunk arról, hogy a TikTokot Amerika és Európa szerte be akarják tiltani, vagy akár korlátozzák a használatát. Ez ugye megint egy erős védelem arra vonatkozóan, egyébként ez nem feltétlenül a felhasználót védi, hanem sokkal inkább más állami érdekeket, de hogy igenis itt bejön a jogalkotó és jogalkalmazó felelőssége is. És nem emelhetjük fel a kezünket szülőként, hogy hát nekem erre nincs időm, lehetőségem, én dolgozom napi 100 órát, és hát mit tudom én, a gyerek mit csinál, amikor hazaér a suliból, mit nyomkod és mit néz. Én azt gondolom, és ez az én elméletem, de én ezt a mai napig azt gondolom, hogy egy valid elmélet, hogy az én szüleim, azok nagyon sok mindent megengedtek nekem. Egy vicces példa, anyukám kirakta a cigis dobozt az ebédlőasztalra, és mondta, hogy hát édeslányom, ha cigizni akarsz, akkor inkább itthon kezd el, itt hányjál tőle, nem máshol, és mivel meg volt engedve, ez innentől már nem volt érdekes. De
el is magyarázták ennek az előnyeit és a hátrányait is. Például a szüleim dohányoztak, tehát nyilván volt valami előnye, ha csinálták, tehát akkor kellett erről beszélni. Ugyanígy a tévéműsorok is, hogy beszélgettünk arról, vagy elmagyarázták, hogy valamit miért érdemes megnézni, vagy miért nem, vagy mit szabad abból elhinni, vagy mit nem. És ahogy mondtam neked, hogy én például előszeretettel nézem a különböző valóságsókat, egyetem alatt is a legjobb kikapcsolódásom a Mónika meg a Balázs show volt, miközben napi több ezer oldalt tömtem a fejembe. Nyilvánvalóan nem hittem azt, hogy én majd azért, mert megnézek ilyen műsorokat, akkor én is ilyen színvonalú leszek, így fogok viselkedni, nem fogok bemenni egy valóságshow-ba szerepelni, nem fogok botrányosan viselkedni, de ehhez kellett egy stabil értékrend és egy stabil tudás arról, minek mi a hatása rám. Én ezt próbálom szülőként is átadni a gyerekkel. Például a kisfiam talált olyan videót a YouTube-on, ahol a kagylóból szedik ki a gyöngyöket. Ugye ez egy valós tevékenység, amikor kihalásszák a kagylót, és kinyomkodják belőle a gyöngyöket. De amikor néztük a férjem, hogy ilyen rikítózöld, meg rózsaszín gyöngyök is jöttek ki, akkor már gyanús volt, hogy ez itt valami félrement, és hát tucatjával gyártottak le olyan fake videókat, ahol mindenféle színes, meg ilyen lehetetlen alakú gyöngyök jöttek ki, és akkor el kellett ezt magyarázni, hogy nézd csak, valóban van ilyen tevékenység, tényleg csinálják ezt sokan, na ez egy dokumentumfilm róla, ez igaz, ezt meg azért gyártották le, hogy minél többen megnézik, mert mennyivel szebb a pink, nem tudom én, milyen szívecske alakú gyöngy, mint a egyébként koszos szürke, és hogy az sokkal több kisgyerek nézi meg. Ha megkapja a gyerek a megfelelő edukálást erről, hogy mi az igaz, mi a nem lehetsz mindig ott, de egy kicsit adsz neki egy kapaszkodót, amihez visszanyúlhat talán. Vagy megszokja azt, hogy megkérdezheti, és nem az az első reakciót, hogy felcsattansz, hogy ne nézd már azt a szart, hanem hogy gyere, akkor beszélgessünk róla, milyen kérdésed van. Ha ezt szokja meg ezt tanulja meg a gyerek, akkor egy idő után el tudja helyezni a megfelelő polcra, kiiktatja azt a reklámot, amit őt nem érdekli, vagy nem figyel oda, amit nyilvánvalóan hülyeségnek tart, és azt a tudást fogja befogadni, ami számára meg tényleg releváns. Nincs óriási szakadék a szülők és a gyerekek generációja között? Szóval egy szülő érti, tudja, látja, el tudja magyarázni a gyermeknek, hogy most ez... Persze vannak ebből is pozitív meg negatív példák, de hogy általánosságban nézve, hogy most, szóval én sokszor látom mondjuk az én szüleimen, persze azért itt már más generációkról beszélünk, hogy én magyarázom nekik azt, hogy mi a valóság a közösségeménél, meg mi az, ami nem. Hogy nincs egy ugyanilyen szakadék a mostani szülők és a gyerekeik között, hogy sokszor maga a szülő nem érti, hogy mi zajlik a gyermekkel, és hogy mi az a Fortnite, mik azok a különböző applikációk, hogy egyszerűen nincs eszköze arra, hogy edukálja ezeket a gyerekeket. De van eszköze, és az az eszköz az, hogy neki kell magát először képezni. De nyilvánvalóan nagy a szakadék, én nem tudom még mi az a Fortnite, mert még nem játszottam vele, meg még a gyerekem még nem játszik vele, fogalmam nincs, hogy kell ezekbe a programokba különböző feature-öket vásárolni, még nincs ebben a korban a gyerekem, de meghallgatok barátnőktől, akik már ilyen helyzetben vannak, rengeteg olyan civil kezdeményezés van, akik oktatnak erről, meghallgathatsz egy podcastet, ami erről beszél, utána olvashatsz. Nem mentesít fel téged szerintem a szülőként, hogy te egy másik generáció vagy, és te nem ebben nőttél fel, hiszen amikor mi gyerekek voltunk, tök általános volt a tévé, de mondjuk a szüleimnél, nagyszüleimnél még csak, mit tudom én, heti egy nap nem is volt tévé, vagy csak fekete-fehér volt, vagy együtt nézte az egész lépcsőház, és így tovább. Meg kell tanulni azt, hogy tehát a világ halad előre, nem mondhatjuk azt, hogy ja, bocs, én egy másik generáció vagyok. Nyilván valamiféle korlátja lesz ennek a dolognak, az életkoromból, vagy a képességeimből, vagy a más helyzetből adódóan, de ez az én felelősségem. Ugyanúgy, hogy nem tudtam gyereket nevelni, vagy fogalmam se volt róla, bár akkor azt hittem, hogy tökre tudok gyereket nevelni, amíg nem volt. Aztán, amikor lett rájöttem, hogy nem, mégsem értek ehhez, és azt meg kellett tanulni. Meg kellett tanulni a saját kisfiamnak a személyiségét, az igényeit, a problémáját, az ő speciális dolgait ahhoz, hogy én az ő legjobb anyukája lehessek. Úgy ez is annak a része. Nekem szülőként kutya kötelességem magam edukálni.
És mondjuk a tartalomfogyasztással kapcsolatban, szóval, hogy lehet edukálni a gyermekeket, de mondjuk ők, a gyermekek, akár serdülők esetében olyan vizekre eveznek, olyan tartalmakat kezdek el fogyasztani, olyan influencereket néznek, ami esetleg káros lehet. Hogy itt mit tehet szerinted egy szülő, vagy hol lehet beavatkozni ebbe a körforgásba? Az én kisfiam egyébként érdekes, hogy ez organikusan indul el. Tehát egyik pillanatra a másikra azt vettük észre, hogy YouTube videókat néz, és akkor először, nem tudom, Erdélyi Mónikát nézett, azon teljesen lesokkolottam, hogy Erdélyi Mónika még a köztudatban van, és hogy a kisfiam rajong érte, és én 20 évvel ezelőtt az egyetem vizsgai időszakában ugyanúgy Mónikát néztem. Ő is már egy más élethelyzetben van, de például az ő tartalmai érzékeltem, hogy nem veszélyesek a gyerekemre. Kedves, ártatlan, edukatív vagy szórakoztató tartalmak. Ezt megbeszéltük, tök mindegy, hogy nekem tetszik-e vagy nem, mert ő a tartalomfogyasztó, nekem annyi a felelősségem, hogy azt felmérjem, hogy ez veszélyese vagy nem. Amikor láttuk, hogy ez nem az, akkor ha ő neki ez tetszik, hát nézze, én se szeretem, ha megmondják nekem, hogy milyen sorozatot nézek, nem? Tehát, hogy ezt a szabadságot én megadom a gyerekemnek. Utána áttértünk, mentünk tovább, megérkezett az életünkbe viccelek. Akkor azt el kellett magyarázni a gyereknek, hogy neki igazából nem ez a neve, hanem ő egy vicces fiú, aki ezt a nevet választotta magának. Nos, viccelek nagyon sok ilyen kis szórakoztató, edukatív tartalmat készít, mindenféle statisztikával, tényekkel, úgyhogy a gyerekem kész performanszokat tud előadni arról, hogy nem tudom melyik a legveszélyesebb állat, mennyi ember halna meg egy pókcsípéstől, és így tovább. Ezeknek vannak hasznos részei, vagy legalábbis abszolút ártalmatlanok, ez így megint rendben volt. Utána átment a következőre, ahol már azt érzékeltük, hogy ez már borzasztóan fárasztó, hogy nem tudom, én megveszek 1000 darab WC papírt, mit lehet abból felépíteni. Most a mi családunkban például 3 alapszabály van, nem pazarlunk, nem rongálunk, nem bántunk. Számomra az, hogy vesz valaki 1000 WC papírt, hogy mit lehet ezzel kezdeni, ez azért már erőteljesen súrolja a pazarlást, mert hogy nyilván jó esélye utána azért elhasználja, de ha ez csak annyiról szól, hogy nézzük meg, milyen gyorsan állsz x 1000 WC papír, akkor annak ugyan nagyon sok értelmét nem látom. Szórakoztatónak szórakoztató, de értelme kevésbé van. Itt azért már el kellett beszélgetni vele arról, hogy akkor mi az, ami okos tartalom, mi az, ami kevésbé okos. Tehát azt a lehetőséget érdemes megragadni, hogy tudjuk, hogy mit néz. Másrésztről meg hagyjuk a gyereket beszélni arról, hogy ő mit látott, mert legtöbbször ilyenkor, és erre nyilván mi is hajlamosak vagyunk, tehát hogy nem akarom magunkat beállítani ilyen, mint a családnak, mert abszolút nem. De hogy hajlamosak vagyunk, jó, Zsigi, hagyjál már ezzel a hülyeséggel, miközben muszáj meghallgatni, hiszen amikor végre beszél róla, akkor ad egy platformot arra, hogy egyáltalán tisztában legyek az, hogy ő mit fogyaszt, és arra tudok én utána reflektálni. Tehát szerintem ez az, amit mi szülőként tudunk tenni. Talán a nyitottság akkor, ami a legfontosabb hívószó itt az elmúlt pár percekben, amik témákat érintettünk. Mit látsz, így a mesterséges intelligencia becsapódott az életünkbe? Láttam, hogy te is nagyon sokat foglalkozol ezzel. Abszolút így a marketing meg a reklámpiacot is felbolygatta ez a technológia. Gyakorlatilag én azt látom, hogy egyik pillanatra a másikra az én életemet abszolút megreformálta, mert eddig hosszú-hosszú órákat kellett bizonyos dolgok keresésébe, információfeldolgozásba, akár könyvolvasásba bele tennem ahhoz, hogy egy adott dolgot megtanuljak, elsajátítsak, megtaláljak. Most pedig csak beütöm a ChatGPT-be, és akkor gyakorlatilag egy kivonatot hoz ki, de legyen az mondjuk egy cikkírásnál, vagy bármilyen egyéb tevékenységnél gyakorlatilag forradalmasítja az ember életét. Mit látsz így a marketing média piacon, hogy hogyan fog ez hatni a jövőben, és hogy a gyerekekre akár milyen hatással lehet? Még azt sem tudjuk pontosan, hogy ránk milyen hatással lesz, hiszen még mindig úgy érzem, hogy azok az early adapterek, azok, akik elsőként befogadják ezt a tényt, hogy a mesterséges intelligencia már nem a jövő, hanem nagyon itt van a jelenünkben, és fantasztikus dolgokra képes. Én azt nem tudom megjósolni, hogy át fogja venni az uralmat felettünk, és másik bolygóra kényszerülünk-e, ezt nem tudom. És egyelőre még nem látom azt, hogy a gyermekek életét milyen
mértékben befolyásolja, de hát nyilván fogja, hiszen én még a Révai Nagy Lexikonból kutattam ki a gyűjtőmunkához az anyagot. Te már a Google-be írtad be, a gyerekem meg már valószínűleg kiadja valamelyik mesterséges intelligencia programnak, és azt fogja helyette, vagy neki, vagy vele együtt a kutatómunkát elvégezni. Vagy beszélhetünk itt a különböző fordítóprogramokról, ami mondjuk nagyon nagyban meg fogja könnyíteni a munkáját, hogy a világ bármilyen tájáról azonnal beszerezhet információt. Számtalan, nagyon pozitív hatása van ennek, hogy ez az ő kis, nem tudom én, személyiségükre, világképükre, befolyásolhatóságukra milyen hatással lesz, ezt egyáltalán nem tudom a mai nappal megmondani. Az egy biztos, hogy ugyanúgy, mint mikor bármilyen tudás, fegyver, hatalom van a kezünkben, ez mindig a felhasználónak a döntése, hogy ő azt valamilyen pozitív vagy negatív dologra használja. Személy szerint én abban biztos vagyok, hogy én a mesterséges intelligenciát, akár saját, akár az ügyfeleim részére valami nagyon pozitív dologra fogom használni, vagy hát már használjuk most is, amivel rengeteg időt, pénzt és energiát spórolunk az ügyfeleinknek, és megtöbbszörözzük a bevételeiket. Vissza lehet, vagy lehetne ezzel élni. Ez megint az emberi természet, hogy hogyan fogunk ezzel dolgozni, de én nagyon bízom benne, hogy ez sokban meg tudja reformálni akár az oktatást, a fejlődést, és hogy a gyerekeinknek egyáltalán így az egész tanulmányait így át tudja alakítani. Persze, hogy ez egy kétélű fegyver, és bízunk benne, hogy a legjobbra fogja minden nagyobb vállalat, illetve állami szektor, európai jogi képviseletek használni. Viszont nem félő kicsit ezek az algoritmusok, hogy olyan adatokat is esetleg tárolnak, megtudnak rólunk, amik a későbbiekben akár marketing, reklámtevékenységre tudnak felhasználni. Szóval, ha belegondolunk most itt a TikTok népszerűségében, hogy gyakorlatilag ez egy algoritmus, ami elemzi a mi figyelmünket gyakorlatilag, és ennek kapcsán mondjuk nálam pont múltkor lefagyott a TikTok, és így nem értettem, mi történik, hogy ez így lehet, hogy kiakasztottam, de nem sikerült. Szóval, hogy lehet-e az, hogy annyira tudnak rólunk már minden, gyakorlatilag kicsit ilyen paranoidan gondolkozva, hogy eljön egy olyan világ, ahol már gyakorlatilag hamarabb tudják azt, hogy én mit akarok venni, mint amikor én kigondolom, vagy sokszor jönnek oda ismerőseim, hogy beszélgettek egy bizonyos termékről, és feldobták neki a különböző Facebook hirdetések, vagy TikTok hirdetések, hogy azért ez egy nagyon veszélyes és bizarr világot vetít elő. Nézhetjük így is, meg nézhetjük a másik irányból is. Az, hogy minket figyelnek, annak mindig is voltak előzményei, és nagyon komoly történelmi tényleg előzményei. Hát szerintem jobb, ha egy algoritmus figyel, mint ha egy besúgó. Úgyhogy én ettől ilyen értelemben kevésbé vagyok frusztrált. Másrészt ez már így van hosszú évek, évtizedek óta, hiszen nem csak a TikTok kezdte ezt el, hanem ha Google-be elkezdesz begépelni valamit, már kiadja, hogy vajon mire gondolt a költő. Tehát nagyon ezeknek a közösségi platformoknak az algoritmusa abszolút figyeli a mi magatartási szokásainkat, de lehet ennek egy jó oldala is, hiszen olyan reklámokat fog nekem vetíteni, ami engem tényleg érdekel. Tehát egy relatív kevés, nem tudom, üdvöfúró reklámot kapok, vagy parfümreklámot, vagy akármi, ha az engem nem érdekel, és nem terhelik az agyamat olyan információval, ami amúgy is ömlik rám minden, ami nekem fölösleges, sem az időmet, sem az energiámat nem rabolják. Én ezért egyébként hálás is vagyok, mert a tévében nagyon sok olyan reklámot végig kellett néznem, ami engem nem érdekel, nem érint, és mindenkinek idő és pénzégetés, hogy ők azt legyártják, és én megnézem. Mennyivel jobb ehhez képest, ha hűtőt reklámoznak nekem akkor, amikor kell hűtőt vennem, mint mikor egyébként tök jó a hűtőm, és egyáltalán nem érdekel a következő 10 évben ez a dolog. Tehát lehet nézni innen is, de nyilván megvan az a veszélyforrása, láthattunk már erre is filmekben példát, hogy mondjuk egy biztosító társaság már nem köti meg velünk ugye a biztosítást, vagy feljebb tolja a biztosítási díjunkat, mert
már az algoritmusok összekötik, hogy múltkor magas volt a vérnyomásod, most vettél egy, nem tudom, antidepresszáns gyógyszert, és így tovább, ne haragudj, mi úgy látjuk, hogy neked ez is ez a bajod, vagy a következő 5 évben várhatóan agyvérzést fogsz kapni, úgyhogy sorry, de mi már ezt nem kötjük meg veled. Na ez egy faramúci helyzet lehet, hisz úgy érezhetjük, hogy ez már abszolút a mi intim, privát szféránk, olyan szenzitív adatok, amiket nem akarunk a nagyvilág elé tárni, és más cégek ebből nyilvánvalóan hasznot húzhatnak. Tehát ennek megvan ez a veszélyforrása, de itt megint az a felvetésem, hogy ám milyen jó lenne, hogyha mondjuk ugyanez az információ arra vonatkozna, hogy kedves Orsi, a mostani leleteidből, vagy fogyasztott életmódodból, vásárlásaidból azt látjuk, hogy magas a kockázata egy, nem tudom én, magas koleszterin színnek, ezért javaslunk neked itt van egy személyre szabott diéta, vedd meg 3800 forintért. Akkor meg fogom venni, mert tök jó, hogy valaki elé ment egy potenciális veszélynek. Kicsit kanyarodjunk a jövőbe, hogy milyen olyan trendeket, vagy lehetőségeket látsz így az elkövetkezendő 5 évben. Szerintem ne is menjünk nagyon tovább, mert annyira felgyorsulva látszódik, annyira felgyorsulva élünk, és annyira gyors a világunk, hogy nagyon nehezen beazonosítható már, hogy mi lesz mondjuk 10 vagy 15 év múlva. Hogy mit gondolsz az elkövetkezendő 5 évben, mi fogja így a médiapiacot, a marketinget, a reklámokat meghatározni? Pontosan ez a személyre szabott kommunikáció és marketing tevékenység. Tehát én abszolút azt gondolom, hogy most vagyunk annak a küszöbén, és már nagyon sok cég csinálja egyébként, de még mindig nem eléggé elterjedt, hogy te személyre szabottan kapjál ajánlásokat. Van például olyan nagy bevásárló hálózat, ahol mondjuk vásárolsz, van törzskártyád, és már nyomtatva kapod ugye azt a kiajánló füzetet, hogy te itt vannak nem tudom, te múlt héten pörköltet főzt és ahhoz vásároltál be, akkor érkezik a kis nyomtatott füzet, hogy amúgy nem tudom, tévépaprika le van értékelve, meg a csirkefarhát ennyi és ennyi. Tehát, hogy itt már azokkal az adatokkal dolgoznak, ami a te magatartásod alapján kinyert a rendszer. És ez így lesz nem csak online, hanem úgymond az offline világban is, hiszen mindenhol gyűjteni fogják a mi adatainkat. Tehát én azt gondolom, hogy minket már csak olyan információkkal fognak betalálni, ami hatalmas nagy mennyiségű adatok feldolgozása után keletkezett, és ebben az AI nagy segítségre lehet, hiszen sokkal gyorsabban, hatékonyabban, költséghatékonyabban tudja ezeket a hatalmas nagy mennyiségű adatokat feldolgozni, és aztán mondjuk rátszabni egy reklámot. És ez ugyanúgy párhuzamosan igaz a gyerekekre is, hogy őket is ugyanúgy fogják tudni monitorozni, és specifikusan nekik készíteni reklámokat, amivel akár a szülőt, akár önmagukat generálva vásárlásra, vagy ők kifejezetten különleges helyzetben vannak? Nem, szerintem abszolút érzékeny fogja, tehát hogyha a kisfiam nem tölt 2 másodpercig többet arra, hogy Barbie-s reklámokat nézegessen, akkor az 5. fölugró reklám már nem Barbie-s lesz, hanem próbálkozik egy semlegesebb valamivel, és aztán kifejezetten elmegy mondjuk majd a fiús játékokig, vagy ugyanígy belövi az életkorát, vagy a megadott közösségi média platform megadott személyes adatok alapján már ki tudja alakítani azt, hogy neki milyen típusú reklámok valóak, hiszen a fizetett hirdetésekkel már most is így targetálunk, ebben nem lesznek különbözőek a gyerekek sem. És az influencerek, ott látsz valamilyen trendet, vagy változást? Az hirtelen ez is mind gyakorlatilag az AI így becsapódott az életünkben, bár mondjuk, ha úgy nézzük, akkor meg mindig is velünk voltak, csak régen mondjuk celebeknek, vagy híres embereknek hívtuk őket, hogy van itt egy plafon, amit el lehet érni, vagy most ez már innentől örökre velünk lesz, vagy lesz majd egy új generáció, vagy itt mire számíthatunk? Ez érdekes, mert újra és újra felmerül ez a kérdés, hogy mikor pukkad már ki az influencer rufi, mikor fárad el a piac ezzel kapcsolatosan, és még mindig azt látjuk, hogy ez felfelé megy, sőt, ami nagyon sokkoló, hogy most már megjelentek az AI alapú influencerek is, tehát már olyan mesterséges intelligencia által generált avatárok is tudnak pénzt keresni, influencerkedni, stb., akik már ugye nem fáradnak el, nem mennek a szerződéssel szembe, pontosan olyan stílusban és minőségben készítik el a tartalmakat, ahogy azt a megbízó szeretné, van már ugye tévébemondónk is, és így tovább.
Tehát a valós személyek mellett megjelennek ezek a virtuális influencerek is. Ez megint majd egyfajta erőteljes edukálást igényel, hogy itt is elmagyarázni majd a gyerekeknek, hogy mi az, ami a valóságban történik, és mi az, ami az online térben, de ugyanígy ugye látunk olyan filmeket is, ami szintén szerintem már nagyon a közeli jövő, vagy már a jelen, hogy vagyok akárki a valódi életben, de van egy teljesen más jellegű avatárom, ahol sokkal magasabb vagyok, sokkal nem tudom én szőkébb a hajam, és nagyobbak az izmaim, és sokkal okosabb vagyok, vagy viccesebbek, és az avatárjaink barátkoznak össze, esnek szerelembe, építenek házat, mennek el nyaralni, és ezek menőbbek, mint mi vagyunk. És nyilván ez a gyerekünknek egy erős veszélyforrás, azt gondolom, hogy begubózik a szobájába, és a teljes társadalmi életét azt majd egy online térben, egy általa kreált formában fogja élni. Úgyhogy én azt gondolom, hogy ez már nagyon, nagyon itt van. Én azért bíztam, hogy azt mondod a mondatod végén, hogy ez még távol van, mert azért így pszichiáterként kicsit ez a valóság és a virtualitásnak az összemosódása, ez kicsit aggasztó, azon túl, hogy ugye arról beszéltünk folyamatosan, hogy a gyerekek, illetve a felnőttek figyelmének a fókusza gyakorlatilag a figyelemkeresés, amin ezek az algoritmusok és ezek a nagyobb cégek dolgoznak. Azért ez szerintem tartogat veszélyeket sajnos. Igen, de gondolj csak be, hogy ez a televízió bejövetelével is fennállt. Tehát gyűjtöttünk Izaurának, aki szegény vak volt, miközben ugye ez egy fiktív karakter egy sorozatban, vagy megszólították Berényi Miklóst az utcán, hogy ennyi ki, a múltkor de csúnyán beszéltél szegény Nórikámmal. Tehát, hogy az, hogy mosódnak el ezek a határok, és nem tudunk közte különbséget tenni. Ez itt van már valójában a televízió vagy a rádiós szerepjátékok óta, vagy akár a színház megjelenése óta, csak mindig az adott élethelyzethez kell igazítani azt az edukációt, hogy hogyan kezeljük helyén a helyzetet. Csak valahogy most ez olyan színesebb, szagosabb így az AI-jal, mert Berényi Miklós mindenki el tudta képzelni, meg az Izaurát is, de hogy akkor, amikor besétál egy ilyen AI generált a riporternő, vagy bemondó, az úgy egészen attraktív egy gyerek, egy felnőtt számára, és nagyon érdekes világot vetít elő, hogyha ezek az emberek tényleg le fognak majd cserélődni. Nekem is van már AI alapú avatárom, és például most, amit szervezünk konferenciát, ott is a landing oldalon már az én avatárom köszönti az odalátogatót, és egyébként ugye teljesen úgy beszél, artikulál, gesztikulál, mint én, hiszen egy rólam készült valós videóból generálja a program az avatárt, úgyhogy ezen mindenki sokkot kapott, hogy úristen, ugyanúgy néz ki, meg ugyanúgy duplát pislog, meg mit tudom, mint én. Persze, hiszen belőlem készült, de megint csak ugyanazt tudom mondani, jó dologra használod, értelmes dologra használod, vagy nem. Lehet arra használni, hogy például tök jól el lehet vele videós kurzusokat, oktatóanyagokat gyártani 100 nyelven, se perc alatt, és akkor mennyire jó, mert tudom az okos dolgokat terjeszteni, meg nyilván vissza lehet vele élni, de hát telefonos csalók is voltak mindig is, amióta telefon létezik, nyilván lesznek sajnos ezekkel kapcsolatban is visszaélések. Én is múltkor angolul tanultam egy ilyen AI asszisztens segítségével. Hát jó. Sokszor éreztem már ebben a műsorban magamat így fogalmatlannak, vagy butának talán, úgyhogy megjött most is ez a pillanat. Viszont végszóként beszéljünk egy kicsit arról, hogy te személyesen mit tudnál tanácsolni a szülőnek, hogy mik azok a legfontosabb képességek, vagy azok a legfontosabb útravaló, amit ez a műsor hallgatói hazavihetnek. Mivel nagyon ismeretlen az, ami előttünk van, szerintem nem is a buta jelző, ami leginkább illik ide, hanem az, hogy nincs kapaszkodód, vagy nagyon nehéz. És szülőként ez egy óriási felelősség, és nagyon ijesztő, hogy tényleg tudjuk, hogy nem tudom én, a mi gyerekeink 46%-a olyan munkát fog végezni, ami még nem is létezik. Ha én gyerek voltam, akkor pontosan tudta a szülő, hogy lehetsz tanár, vagy jogász, vagy nem tudom mi, asztalos, vagy akármi, de az, hogy Scrum Master leszel, az volt itt a levegőben, vagy hogy nem tudom én, AI etikai szakértő, hát ezeket még 2 évvel ezelőtt se tudtuk, hogy lesz ilyen. Tehát mire tudjuk felkészíteni a gyerekünket?
kritikus gondolkodásra. Tehát minden, amit látunk, hallunk, tapasztalunk, érzékelünk, azt kérdőjelezzük meg. Hogy sok forrásból szedjük az információnkat, hogy néha egy kicsit próbáljunk meg a buborékunkon kívül látni, mert ez nem csak a politikai helyzetre tud igaz lenni, hanem akár ilyen jellegű információszerzésre is, hogy vajon, amit ezen a csatornán látok, hallok, az az egy igazsága, vagy lehet ennek mégiscsak egy másik oldala. Ez megint az, hogy próbáljunk hiteles forrásokhoz visszanyúlni, legyenek meg azok a tényleg kapaszkodók, ahol tudom, hogy nem tudom én, ha BBC-t nézem, vagy a CNN-t, akkor ott jó eséllyel azért olyan szintű szakértőket hívnak meg, akiknek a véleményére vagy tapasztalatára adhatok. Hogy ne felejtsünk el olvasni, tehát hogy azt szerintem még mindig egy nagyon jó fogóckodó a világképünk bővítése érdekében. A nyelvtudás, hiába vannak most már olyan programok, hogy élőben fordítanak. Még mindig nagyon fontos szerintem az, hogy az identitásod több nyelven átadható legyen, és több forrásból tudd ezt a tudásanyagot beszerezni. És nekem van még egy ilyen gondolatom, hogy ez működni fog-e, vagy nem, fogalmam sincs, de hogy legyen egy kulcs szó. Hogyha például egy avatar beköszön, ha egy internetes csalónak vagy az áldozata, stb., hogy legyen egy olyan családi kulcsszó, ez lehet a sárga elefánt, amit csak mi tudunk hárman mondjuk, és ha bárki felhív azzal, hogy úristen, nem tudom én mi történt a gyerekemmel, nagymamámmal, unokámmal, és pont úgy néz ki, mint én, és pont úgy beszél, és duplán pislog, és akármi, de nem tudja ezt a jelszót, akkor tudhatom, hogy én jó eséllyel egy csalásnak vagyok áldozata. Hogy ez valide vagy nem, fogalmam sincsen, de nekünk már van egy ilyen jelszónk, és hogyha bármi ilyesmi helyzet történne, akár csak egy ilyen tök egyszerű helyzet, hogy kimegy el a gyerekkére, és ott be kell mondani egy jelszót, hogy igen, ő tényleg a legjobb barátnőm, unokatestvére, de ma tényleg őt kértük meg, hogy hozza el. Tehát, hogy legyen egy ilyen biztonsági szó, akkor ez egy kicsit talán segít magunkat komfortosabbnak érezni ebben a nagyon ismeretlen világban. Wow, hát akkor 5 év múlva így az AI avatárjaink segítségével folytatjuk, és nagyon köszönjük, hogy eljöttél ebbe a műsorba. Én is nagyon köszönöm a meghívást. Már csak 1% hiányzik. Ajánl fel adód 1%-át az Oncoviár mögött álló Technológiával az egészségért közhasznú alapítványnak.